Üdvözlöm Önöket! Az amplifonos történetemet folytatom. Ebben a részben elmesélem, hogy milyen hallókészüléket kaptam, és annak ápolását mutatom be. Az amplifon kizárólag digitális jelfeldolgozású Hansaton, Siemens és Videx hallókészüléket forgalmaz 3 év garanciával. A hallásspecialista kiválasztja a hallásnak megfelelő készüléket. Én egy Siemens fülmögötti hallókészüléket kaptam. Így néz ki a hallókészülékem. Bemutatom a hallókészülékem ápolását, tisztítását. A hallókészülékről leválasztjuk a műanyag fülillesztéket. A fülillesztéket a tisztított tégely szűrőjébe helyezzük. A készüléket a tisztító kendővel megtisztítjuk. A szárító tégelybe beletesszük a szárító tablettát. A megtisztított készüléket a szárító tégelybe beletesszük. Az ellentartót közben kinyitottuk. A jó hallás érdekében a fülillesztéket hetente többször megtisztítjuk. A tisztításhoz tisztító tablettát használunk. A tisztító tégelybe kézmeleg vizet öntünk, ebbe beletesszük a tisztító tablettát, majd a kosárkába vele a fülillesztéket, és lezárjuk. Minimum egy fél óráig állni hagyjuk. Harminc perc elteltével kivesszük a szűrőt és a fülillesztéket a tégelyből, és kézmeleg vízzel leöblítjük. Egy puha textilanyaggal megtörölgetjük a fülillesztéket. Kézipumpa segítségével erőteljes fújásokkal megszárítjuk az illesztéket, a vezetékbe fújva pedig eltávolítjuk az esetlegesen megrekedt vizet.
A megtisztított fülillesztéket visszaszereljük a készülékre. A hallókészüléket fölrakjuk. A készülék alig látszik. Megkérem a fiatalokat, hogyha van a környezetükben, vagy a családban olyan személy, akinek hallás problémája van, akkor segítsenek eljuttatni az ingyenes hallásvizsgálatra. Az Amplifon szalonok címeit megtalálják a honlapon, www.amplifon.hu oldalon. Köszönöm szépen!